veszélyezteti a termékelhelyezés a tartalom integritását? Vagy megoldható, hogy a fogyasztó észre se vegye? Egyáltalán milyen követendő és milyen ellenpéldák vannak? Kinek kedvez a lehetőség? A tévéknek? A nyomtatott lapoknak? Az online médiának? Vagy a mobilos felületeknek? A piaci szereplők vagy a tévék jelesül azért ezt óvatosan fogják kezelni, mert hogy nyilvánvalóan középtávon is bizonyú probléma lehet nekik, hogyha a nézők azt mondják, hogy ez nem is egy sorozat, ez nem is egy film, hanem egy reklám, amin mellett még vannak szereplők és van valami történet. Ez a kérdés nagyon egyszerű abból a szempontból, hogy nyilván, hogyha ez a fajta termékelhelyezés nagyon domináns és eluralja az egész történetet, akkor sérül mindenféle nézői vagy fogyasztói érdek. És hogyha szofisztikált és ügyesen csinálják, ami nyilván több gondolkodást igényel és jobb felépítést igényel, akkor pedig azt gondolom, hogy nagy valószínűséggel nem kockáztatja, vagy nem fog ettől csorbulni a fogyasztói érdek. És ugye egy másik fontos dolog, hogy a termékelhelyezés elsősorban a tévécsatornáknak az egy plusz bevételt hoz. Így tehát nekik egy új jó eszköz mindenképpen, a többi média típus számára pedig azért nem ilyen egyértelmű a helyzet. Az FMCG az egy jó példa abban a tekintetben, ugye, hogy ott közérthető, könnyen emészthető dolgokat reklámoznak, tehát például az előbbi példánál maradva, ugye a kólától a Vénusz olajig sok minden ilyesmit lehet hirdetni. Mondjuk egy csomó komplikáltabb vagy nehezebb vizualizálható terméket kevésbé, tehát mondjuk az internet bankolást, azt egyelőre nehezen tudom elképzelni, hogy ilyen fegyverrel vagy ilyen módszerrel hirdessék. A lapoknak annyiban jobb a helyzete, ugye, hogy ott tudsz adni hozzá sok szöveget. Tehát ilyen szempontból a lapoknak megvan az előnye, hogy a termékelhelyezést egy adott cikkben vagy történetben kombinálod egyéb más hirdetéssel, és így módon ugye, ami ott feltűnik, és talán önmagában, mint termékelhelyezés nem igazán értelmezhető, nem igazán felfogható nagyon gyorsan, azt meg tudod magyarázni valahol később alapban. Így módon erősíteni tudod a kettőnek a hatását. A termékelhelyezésnek az iszonyatosan nagy felfutását azonban nem várom, mert ez mindig egy komplikáltabb, összetettebb feladat, ezt megszervezni, jól kitalálni. Tehát sokkal nehezebb, sokkal több munkát igényel, mint egyszerűen betenni valakinek azt a 30 másodperces spotját. Úgyhogy azt gondolom, hogy kis lépésekben fog ez előre törni. Az a kérdés szerintem, hogy mit nem lehet reklámozni. Nyilván olyat nem lehet reklámozni, ami a törvényi kötelmek miatt nem reklámozható, vagy gyerekműsorokban nem lehet ilyeneket elhelyezni. Egyébként szerintem a kólától kezdve a könyvekig és a cipőkig nagyjából mindent lehet így reklámozni. A mobil médiának inkább az a baja, hogy kevés az érdeklődés egyelőre az iránt is, hogy display hirdetések legyenek mobileszközökön. Tehát azt gondolom, hogy miután ez egy ilyen pici, és ennek a felfutása egy fontos érdek a szereplők számára, a termékelhelyezés ezen a területen nem hiszem, hogy nagyon domináns lenne a következő 1-2-3 évben. Az interneten azért a videótartalmak és a videótartalmakhoz kapcsolódó hirdetések, azok abszolút nem jönnek el egy olyan nagyságrendet, hogy komolyan tudjunk beszélni róla. Ilyen szempontból egy pici valamihez csatlakozó termékelhelyezés is pici lesz, úgyhogy nem hiszem, hogy ez nagyon fajsúlyos terület lenne.